mert nálam te vagy még a csúcstak. Sziasztok srácok! Jó volt a koncert, veletek tényleg nagyon-nagyon tetszett. Tudom, hogy ettem szabadon, de akkor is jót el kell ismernem. Hogy éreztetek magatokat? Köszönjük szépen, mi is nagyon jól éreztük a színpadon magunkat, annak ellenére, hogy azért a téli koncert open air hideg van, és ilyenkor azért szerintem van egy ilyen másfélszeres figyelem, hogy a hangszerekkel is minden stimmeljen, illetve hogy mi is azért a színpadon azt a teljesítményt tudjuk nyomni, mint mondjuk amikor Szegeden a színen fellépünk, délután 4-kor félmesztelnek vagyunk, kilógnak a lengőherék, és akkor nagyon elengedjük magunkat, de azt gondolom, hogy mivel patinás közönség volt, hogy doppingszerként hatott az, hogy vették a zenéinket, és jól fogadták a számokat, a kis konferálásokat, és azért nem csak a slágereket, hanem voltak elég jó vagány rap számokat, amiket végignyomtak velünk. És veletek énekeltek gyakorlatilag. És az ilyen azért, tehát egy előadónak, egy zenekarnak abszolút doppingszerként hat a színpadon, úgyhogy funky volt, szeretjük Szegedet, mindig jó élményekkel távozunk, úgyhogy tényleg itt persze lehet ilyen szuperlatívuszokról beszélni, de nem akarok bemenni ilyen általános frázispufogtatásba. Nekünk ez tényleg egy ilyen ajándék fellépés. Amúgy is ugye elég last minute-be jött be, hogy itt Szegeden fellépünk a fesztivál magán, ez a Jégvarázson, de hogy ami miatt tényleg extra volt, hogy tényleg nagyon aktív közönséget kaptunk, és tényleg azért a nyáron persze melegben, meg jó időben könnyebb itt csápolgatni, meg kihozni jó dolgokat, de itt tényleg, hogy megdolgoztunk mindannyian azért, hogy legyen egy olyan esténk, és én azt gondolom, hogy remélem, hogy jól fogunk visszaemlékezni, hogy karácsony előtt itt csináltunk egy ilyen jó bulikát. Itt azért, mivel hogy egy elég heterogén közegnek tudtunk zenélni, voltak itt fiatalok, családos emberek, remélhetőleg, hogy még többen akár ráhallgatnak a zenénkre, megízlelik a magyar hip-hopnak a jó ízét, mert hogy mi azért egy elég sokrétű zenei világgal és szövegvilággal dolgozó csapat vagyunk. Vannak ilyen dallamos zenénk, vannak kevésbé dallamosak, de mégis attól komplex, és attól szép az egész, hogy nyomjuk. 13. éve vagyunk a pályán, szőrösödik a hónaj, de egyébként Alessi Nornunk minden funky. Hogy ezen kívül, tehát mint hősök, milyen új irányvonal, vagy új zenék, mik várhatok mostanság? A Kaláka zenekarnak megalapítjuk. Alma is lesz? Nem, a Kajmánka. Kajmánka, ilyen krokodiloknak beöltözünk a színpadon, és gyerekdalokat ér. Király! Folk rockot. Jön a gyerek, egyébként egy gyerek rap lemez tervezünk, mert még olyan nincsen, és az nagyon sok, ugye, tehát sok gyerek van, és hogyha kiadunk egy rap lemezt, azt beszéltük, az biztos, hogy nagyon sokan meg fogják venni, és nagyon sok óvodába, iskolába elmehetünk fellépni, ezért most gyerek rap lemezt tervezünk, de amúgy nem. Én egyébként amióta... Várj, én tervezek egy új vállalkozást, festő akarok lenni, példaképpen Varga Piktor. Egyébként igen, gondolom őszintén egy nagyon kedvencem, amit a gyerek, nem tudom melyik kötök gyerekének írtátok a dalt, de azt imádom azt a dalt. Az én vagyok. Pláne. Igen, köszönöm. Pláne. A lányomnak már megmutattam, ő neki nagyon tetszett. Most volt kedden 7 éves. Na, az enyém meg most lesz majd 7 éves februárban, úgyhogy királyság. De amúgy viccet félretéve, komolyságot egy kicsit átkapcsoljuk, egy kicsit márciusra jön az új Hősök lemez, úgyhogy nagy erővel stúdiózás van, lemezfelvétel és dalírás. Úgyhogy márciusra van is már dátumunk, aminek nem állunk el, de márciusban jön az új lemez. Március idosa körül egy kokárdával együtt egy Hősök lemezt így ki lehet tűzni a mellkasra. Ki lehet tűzni a mellkasra, így is van. Átdolgozás, szózat remix, minden lesz rajta. Minden reggel szózatra ébrek, van szomszéd bácsi süket, és fejhangon üvölteti a szózatot reggel 6-kor, csodás élmény. Ez a kemény, nem a Tarzan talpa, öcsé. Így van. Tényleg szuper a fesztivál, jó az, hogy nem csak ez a szokásos lakodalmas retro kalács, hogy jó, jön a karácsony, vágjuk ki a bódékat, jaj, forrásból meg vegyünk névre ráírt törölközőre, hogy jött Dani, meg Szeretlek el. Úgyhogy kellenek ezek a dolgok, és jó, hogy a városéneket bevállal, meg így a szervezők, úgyhogy köszönjük nekik. Egyébként meg ha tudtok valami munkát, szóljatok. Oké. És amúgy imádjuk Szegedet, tehát hogy... Köszi szépen, köszönjük, jó utat hazafelé, érezzétek jó magatok, és sok sikert az újabb koncertekhez, meg a lemezhez. Nagy Dex, mit Tomax! Hé, Macarena! Tammaga legyen! Bamboleo! Köszönjük, sziasztok! Boldog kalácsot mindenkinek! Boldog kalácsot! Kis kalácsom, nagy kalácsom!